Mielőtt még kitérek a videó részleteire, muszáj tennem egy nyilatkozatot a múltban történtek hatására. Az Inazuma Dojo féle Chikishinkage stílus az iskola egy modern, avagy Gendai változata, mely különállóan működik a Suzuki féle irányzattól. Az ágat két magyar, Vida Gergő és Pozsgai József alapították. Bár kurikulumát tekintve hasonló Suzuki Kimiyoshi Sensei vonalához, több katát és technikát máshogy gyakorlunk, mint ahogy azt ő tanította. Másra helyezzük a hangsúlyt, és más a stratégia átadása is. Emiatt eltéréseket fedezhetsz fel a videóban az általad tanultaktól, ha Suzuki Senseitől vagy valamelyik diákjától tanultál. Most, hogy ezen túlléptünk, térjünk is rá a tényleges tartalomra. A Juppon. A Juppon sorozat az Inazumát követő formagyakorlatunk. 3 részre szoktuk osztani, de eleinte csak 2 tanítunk. Ezek a következők: Juppon Ichi, Juppon ni Batto és Juppon San. A Juppon Ichi jelentése első 10. 10 formagyakorlat, mely már nem a karddal történő mozgásra vezet rá, hanem olyan technikákat ad át az Inazumára építve, melyeket gyorsan és hatékonyan lehet használni. A katában egyértelműbb az Uchitachi és a Shitachi szerepe, avagy nincs megforduló szerepkör. A támadó végig támad, a védő pedig hárít vagy kitér és ellentámad. És már itt tartunk. Az Inazumához képest komoly változást jelent, hogy itt már sokszor előkerül a kitérés is. És a minden irányba mozgás. A Kageryu irányzatokra amúgy is jellemző, hogy nem csak lineárisan, vagy a japán 10, vagy Ju kanji szögében lehet mozogni, hanem minden létező irányba. Az ellentámadások is ehhez a mozgáshoz igazodnak. Új technikák is bekerültek a már meglévők közé. A Juppon Ichi már alkalmazza az Ukenagashi-t, támadás elterelése, és a Suriage-t, emelve csúsztatás is. Mindkettő gyakori és népszerű a japán kard világában. A Juppon Ichi technikáit használjuk a leggyakrabban a szabadvívás során, mivel kifejezetten gyors, vívásban gyakran előforduló helyzetekre lett létrehozva. Juppon ni Batto. Ahogy a neve is takarja, ezek a Juppon Ichi katái úgy alakítva, hogy azokat Batto jutsuként alkalmazzuk. Avagy olyan helyzetet teremt, ahol az ellenfél kardja már elő van húzva, de a tiéd még nem. Természetesen a támadó is nyugodtan támadhat Batto technikával, tehát a tokból előhúzott fegyverrel azonnal. Méghozzá úgy, ahogyan az a kata sorozatban meg van határozva. Ez a gyakorlás céljától függ. Később akár randori, azaz véletlen sorozatban is gyakorolható, hiszen ez a gyakorlat kevésbé tekinthető kötöttnek, mint a tradicionális régi formagyakorlatok. Emellett megtanítja, hogyan kell reagálni egy ilyen helyzetben úgy, hogy abból tegye ki győztesen. A Juppon ni Batto tanít megelőző vágást, a kard kipörgetését, az ellenfél eltaszítását, a lábra mért rúgás előnyét, illetve azt, hogy mikor érdemes puszta kézzel besegíteni. A kezdetekben még nem, de a későbbiekben fémkarddal is gyakorolható. Szabad víváshoz nem szoktuk használni, de magasabb szinteken már az időzítést is teszteljük, nem csak a forma precizitását. Minden katánál fontos a kontroll, de ennél különösen, ha éles helyzetben volnál, a nem megfelelő időzítés és a kontroll nélküliség tragédiával végződne. Juppon San. A kurikulum egyik legmodernebb részének számít. A Juppon Sant úgy is értelmezhetjük, mint a Juppon sorozat összefoglalóját. Egyesíti a Juppon Ichi és Juppon ni Batto mozgását és technikáit. Hozzátesz még valami fontosat. Ez pedig a stratégia, avagy Hyōhō aktívabb alkalmazása. A Juppon Ichi és Juppon ni Batto reakció ellenreakcióként működött, de a Juppon San katái több technika alkalmazásáról szólnak egy formagyakorlaton belül. Éppen ezért intenzívebbek és már igénylik a stratégiát. Nagyobb szerepet kap a csapdaállítás,
a mozgás hozzáigazítása az ellenféléhez, illetve a kard pengén kívüli részeinek alkalmazása. Ilyen például a cukával vagy a markolattal való lefegyverzés, és a fej megütése a kézvédőként is használt cubával. Összegezve, a Juppon sorozat egy jó, praktikus, vívásban különösen jól használható gyűjtemény, amit már a kiképzés elején átadunk az Inazuma után. Mint ahogy az említett kata, úgy ezt is meg lehet csinálni több és többféle fegyverrel is. Kizárólag a távolság gyakorlása és a pusztakezes formák bevonása kapcsán, de ezek a változatok csak a sajátos és célirányos edzések részei, nem pedig a tanmenet szilárd egységei. Remekül variálható és relatíve könnyen elsajátítható. Ám az Inazuma Dojo nem csak kenjutsu tanít, vannak iaijutsu technikáink is. A következő epizódban azokról lesz szó. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videót. Ha tetszett, amit láttál, kérjek nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra további tartalmakért. Én Norbi voltam, hamarosan újra jelentkezem. Addig is sziasztok, és gyakoroljatok sokat!